Hát, én mennyit szenvedtünk a tanácsépülőn, azért miért szomokkőtéglánál? Akkor szociális kattemba voltunk, igaz? Te kibosztunk vagy? Kibosztunk vagy, igaz? Kötessem magam, Jóról volt, hogy alul bátyám. hol látok a bizát? Te szakember komá. Nézd meg, mit csinálnak ezeket. Nézd meg, alásétem Molterről, hát toknyúlja befele nézzenek. Kőporral fenikje Molter. Hát mondjad már neki, hogy kell. Nem tudja ő, hogy Mit csináltuk mi? Nem alá kell vakolni. Mi? Akkor is volna utáni rájött. Nem viselt, és azon kapaszkodik a klipot. Mi? A durva. Durva vakolok. Durva vakolok. Na látod, nézd meg. Jó, nem most kezdtem a ő. De figyelj, Tennap. nézd már meg Lajos, hogy helyesen úgy Jó lesz, hogy akkor hogy van. Nem tudom. Hogy nem tudod. Lajos. Csak tudsz rámondani valamit. Na mi az? Lajos. Nikola vagy Pavlé? Mi az Lajos? Hát mi az? Hát repültetem mocsol ezért. Nézd már, a macskáknak is kicsi az a fangli, ilyen nagy ember neked. Nézd meg, mit csinálnak. Igaz? Nézd meg Lajos. Látod, főkorral kiabíják, baznak, alá se kám semmi. Ő is ért hozzá, kövűvel. Szakember, hát kókányházat megcsinálták lányok. Én bautamítem, különben a bautamít, itt az alját javít, mert átalakítani. Mikor? Bautam olyan 80-as években. Mert én dolgozom a Meg se voltunk, hát, meg se voltunk. Bautam. Lajos. Hát én nem hiszem el. Nem hiszem el. Lajos. Hát már decemberben jöttem hozzá, hogy az építőbrigádban dolgoztam, én nem mondjam. Azt hiszem ketten dolgoztunk. Szociális épületet nincs náluk, ezek a csizmamos volt minden. Igaz. Hát honnan tudják ezeket? Mi? Hát 88, áprilisban nekem a Saraszitben. Vége, hallod-e? Együtt dolgoztam. Lajos. Amikor véget el iskolát? Iskolán. Mikor? 66-ban. Még messze voltatok akkor, mikor már jössz. 66. És. 66. Hihetetlennek tűnik nekem. Harcmunkát, különböző munkát, burkolás, mindent tud. Így van, Hogy Lajos. a burkolás hogy is? Minden. Mi? Burkolni? Minden. Burkolni? Tudják, meleg burkolás. Burkolni tudod? Tud-e? Burkolni? Hallod? Hát minden. Minden. Így is, meg amúgy. Mindenhol. Nézve most összekented, de nézve. Nem bajok, nem finnyású, hókölj rajta sok. Úgy már rajta annyi, de 100 Nem vagy te finnyású moltértú, hókölj rajta elég. Nem, volt rajta annyi, hogy egy házasba pucolnak valami. Volna tudnak a buszkol. Jó csinálja ezzel? Azt mondd meg őszintén. Pont meg nem haragszok értelme. Jó csinálja. Adjál már neki egy kis szakmai utasítást. Mi?